Sziasztok, srácok, felem vagyok. És ahogy látjátok, ezt most magyarul fogom csinálni. Ó, ahogy látom, közben be is érkezett pár ember mindjárt a chatbe, úgyhogy gyorsan beállítom magamnak. Tehát a mai terv az az, hogy magyarul fogok streamelni, mivel eredetileg elég hosszú magyar streamet szerettem volna csinálni. De valahol őszintén egy kicsit ilyen érdekes napom van, hogy fáj a fejem, meg kicsit olyan fáradt forma vagyok, úgyhogy nem hiszem, hogy van erőm olyan igazán hatalmasat csinálni, szóval egy olyan egy-másfél órásra számítsatok. De vasárnap is van, szóval olyan igazán fantasztikus meccseket valószínűleg nem lehet várni, de meglátjuk hátra. Lehet, néha ilyenkor a legjobb, amikor az ember a legkevésbé számít rá. Na, tehát nézzük meg a mai tervet. Igazából még nem álltam elő a tervet, úgyhogy mindjárt kitaláljuk a tervet, jó? Szóval, nézzük csak, megint háromszoros hétvége van, ami azt jelenti, hogy egy csomó ember fog játszani, ami egyrészt jó, másrészt rossz. Kredit az még mindig nagyon kéne. Elég rendesen lement az aranyam, bár minden nap kapok 500-at, mivel hogy wargaminges vagyok, de így is elég gyorsan költöm a free EXP-re, és az igazság, hogy el kéne költenem majd méghozzá, ha láttátok a videókat, amiket nemrég csináltam, akkor tudjátok, hogy a legutóbbi, amiben egy cseh 10-es tankot néztünk a TVP-t, az nagyon-nagyon tetszett nekem, szóval egy ilyen tankot nagyon szívesen vennék, de bevallom őszintén, hogy nagy örömmel nem mennék végig az alacsonyabb szinteken most, mert nem tudom, mostában csak a magasabb szinteket szeretem játszani, ezért szerintem valószínűleg nagyjából ideig kifejleszteném az egészet, és akkor onnan folytatnánk. Körülbelül a TVP VTU-tól. Szerintem ennek még mindig nincsen autoloaderes ágyúja, ugye? Nem? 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 Tehát ez egy normál ágyú, ahogy elnézem. Oké. Okay. Tehát ez már egy kicsit érdekesebb tanulnak tűnik nekem. A top ágyúja az elég fölöktelmesnek tűnik így első neki futásra. Lehet, hogy ez jobb. Hát... érdekesebben lenne kihívás. 9-es. Ennek már megvan a 10-es ágyúja, igaz? Aha. De szintén szóval még az is, hogy elgondolkodtat, hogy esetleg egészen idáig kifejleszem őket, de az egy csomó free XP-t kéne átkonvertálnom még. Na mindegy, tehát amit igazán szeretnék csinálni, az, hogy egy csomó kreditet kéne farmolni, és lehetőleg egy csomó free XP-t össze kéne szedni az új tankjaimra. Úgyhogy ezt fogjuk ma csinálni. Valaki azt mondta, hogy nagyon jó meccseket lehet ma menni, és egy kappa arcot hozzátett, úgyhogy igen, valószínűleg. Na nézzük, megküzdünk ma. Mit tudunk összehozni, és reméljük, hogy a technika ördöge is velünk lesz. Tehát az első meccset, azt, ahogy mostanában egyfajta ilyen szokásként csinálom, menjünk a revolverrel, az M4A1 Levelorize. Vagy akárhogy is kell kiejteni, mert a francia kiejtésem az még mindig rémes. Szóval menjünk ezzel a tankkal egyet. Mivel szerintem ez egy tök jó tank, én nagyon szeretem az igazság, főleg mióta egy kicsit felturbozták a fejlesztőink. Ez egy jó meccs nekünk, majdnem azt mondom, hogy jó matchup. Kicsit majd néha összekeverem az angolt a magyarral, mert nagyon nem vagyok hozzászokva, hogy magyarul beszéljek ezekről a dolgokról, mivel napi kb. 8-9 órában dumálok angolul. Ezért ilyen kicsit furcsa, amikor magyarra kell váltanom. Na most itt azon a kérdésünk, hogy balra megyünk, vagy jobbra megyünk. Igaz. Balra megyünk, onnan lehet mesterlövészkedni esetlegesen. De ha jobbra megyek, akkor segíthetek a srácoknak áttörni. És azon a kérdés, hogy hányan mennek jobbra. Csomóan mondják azt, hogy menjünk a forestbe, és tehát az erdőbe, ami engem határozottan vonz. Hogy hát menjünk arra felé. Jön velünk egy csomó tank, ez általában jó jel. Az nem túl jó jel, hogy az a jelkönter is erre jön. Szeretnék az egy-két embert látni ott a bomb oldalban is. De. Na nézzük. Szóval a cél az lenne, hogy ne nagyon lövöldözzenek ránk, mert elég sok HP-ink van, de páncélünk nincs. Aha. Oké. Okay. Csomó közepes tankot, itt 25 átja a háttérben. És a lehető legtöbb lövés kéne leadni, mert ez az ágyuk egyetlen jó. Az átütésünk nem olyan hirtozatosan jó, de épp elég jó szerintem ehhez a találáshoz. És jó nagyokat lehet sebezni vele. Ez tök jó lenne, ha az a srác kicsit tudta volna az órát, akkor még jobb lett volna. Szóval felfedeztük, hogy annyira nem jó.
Na most rendesen előre mentünk, úgyhogy szerintem megkockáztatom és így kirúgatok. Hello! T-54-es ellőtte magát. Kicsit kinézek itt. Már semmit. Ettől féltem, hogy nem lesz elég emberünk balra. Kicsit probléma lehet. Az igazság, hogy előre kell mennünk valahogy, tolni kéne egy kicsit. De az azt kéne, hogy a heavy-eink előre jöjjenek, de az 75-ös, tök jó lenne, hogyha picit aktívabb lenne. Lehet, hogy kicsit akcióznom kell. És sajnos mellé ment a dolog. Ez a T-54-es troll oldala nem állított. És ha lerohannák őket, akkor talán be tudnék szállni a túlba. És sikerült. Ez tök jó. Ez kevésbé jó, mert nem hiszem, hogy Jákanter volt az ideálisnak arra, hogy így bemenjen. Lehet. Ez van. Ezt határozottan nem is szerettem volna csinálni. Három. Egy. Au. Ez nem jó, mert ez egy autoloader. Oké, ez így tetszett. Nem biztos, hogy ez így megérte. De igen jó lenne, hogyha heavy tankjaink bemennének. És valahol balra van tőlünk egy Ánix. Tök jó lenne egy kicsit befigyelni, hogy hol van. Ajaj, ez a T-54-es nagyon jön, és az AMX 1375-ös is jön. Au. Hát ezt nem hiszem el, komolyan mondom. Srácok, most komolyan támadjátok már le őket. Ez a T-54-es meg fog ölni. Mit csinálnak? A T-54-es meg kell ölni sajnos. Hát ez hihetetlen, hogy ez lepattant. Azt mondom, ezt a meccset elvesztett. Ez meglehetősen frusztráló az igazság. Mert csak annyit kellett volna tenniük, hogy azoknak a tankoknak nyomni kellett volna előre, de állam tudok fordítani a tolnyomat sem, és még ez is mellé megy. Na hát ez jó kezdődő. Kezdi vasárnap. És bezzeg most megindulnak a srácok. Na jó. Nem csak én gondolom, úgyhogy az E75-ös egy kicsit elbaltázta ezt a dolgot. Ezt hiszem. Tehát, hogyha elég sok ember megy egy oldalra, akkor annak az oldalnak nyomni kell előre, mert különben soha az életbe nem lesz belőle semmi, ugyanis csak elvesztegetjük az erőt, amit oda felhalmoztunk. És most pontosan ez történt. Na, menjünk az AMX 30-essel, mert hogy 124 ezer XP-nél tartok, és 180-ra lenne szükségem, hogy meglegyen a 30B, és ide nem szeretnék free XP-t elkölteni. Viszont nagyon szeretném azt a tankot, mert én nagyon szeretem a 10-es közepes tankokat, úgyhogy ez egy prioritás, hogy ezt a tankot játszam. Hát az igazság, itt valaki írja, hogy a T-54-es páncél nagyon erős volt. Nem voltak a legjobbak a lövéseim, az igazság. Szóval annyira nem panaszkodhatok arra, ami történt, ezt hiszem. Na, ezt nem szeretem, ez így nem túl jó. Azért nem túl jó, mert szinte kötelességem, hogy bemenjek a dombra, de ugyanakkor semmi esélyem, hogy innen feljussak a dombra. Tehát az egyetlen dolog, amit tudok tenni, az, hogy megpróbálom lövöldözni őket, amikor mennek fel. Arti nincs, ezért viszonylag biztonságosan csinálhatom, hogyha nem baltázom el. Ami jó, de páncélom nincs, szóval nem maradhatok. Tehát oda megyek, lövök párat, és utána valószínűleg kell onnan húznom, ami nem ideális. Ez igazság. Na mindegy, próbálkozunk. Mindenesetre top tank vagyok, tehát ez már egy nagyon erős dolog. Vicc kedvéért oda durrantunk egyet, hát ha valamit eltalálunk. Oké. Okay. És ez a nagyon jó az AMX-30-ban, hogy fenne gyors. Ezek ott sokan vannak, de jó, így lényegesen többen, mint a mi oldalunkon, akik gyakorlatilag teljesen hátul maradtunk. Nem is megyek följebb, azt hiszem. Oké. Okay. Ez egy. Spotoljuk őket, ennyit tudok tenni a komettel. Kettő felment közülük sajnos. Ez nem túl ideális. Komolyan! Ez érdekes volt. Nem egy szerencsés nap ez a mai. Ezt hiszem már is. Hát ez tök jó. Ez tök jó. Ezt a meccset gyakorlatilag most elvesztettük az egész közép, azonként semmi esélyünk. Bármit tegyük el, semmi nehéz tankunk nincs, nekünk viszont itt az E75-ös. Szerintem elfordítja a tornyát is, de sajnosan. Hát...
ez egy elég kellemetlen helyzet jelenleg sajnos. Az egyetlen dolog, amit el tudok képzelni, az, hogy a jobb oldalon áttörünk. Tehát, hogyha itt elmegyek a domb alatt, akkor felfedezem ezeket, akik itt vannak fölöttem. Talán a TD-ink kicsit tudnak dolgozni rajtuk. Jobb lehetett, sajnos nem. Ah, és éppen visszahúztam. Dugja vajon még egyszer? Esetleg lehet lövöldözni azokat, viszont félek, hogy hátba lőnek bennünket majd. Ápol nem látok rájuk. Oké. Ahhoz képest, hogy mennyire elvesztettük a közepet, egész jól állunk. Amíg egy-két blind shotot oda. Hátba. Oh, az ott egy tényleg 3-as. Nem jön legalább, nem engem fog lőni. Ah, a leopárt is ott nem érdek. Ah, persze, hogy engem. Szemétkedtél be. A srácok legurultak? Nem. Dugjátok ki még egyszer. Ah, az ott egy 75-ös. Általában rossz jön. Ah, és pont behúzta a fenekét. Ki néz? Majd mi lőttem? Az is ott. De ez a 122-es, oké. Semmi gond. Ez lehetne jobb is ez a helyzet. Nem mondjak. És egyszerűen már tudtam. Mert... A fene talált el! Jézus! Azt hiszem, hogy ennyi volt a buli. Az, hogy középen elvesztettük, az gyakorlatilag esélytelen létett bennünket minden másra. És ez lepatt? Honnan lő az E75-ös? Mit jelen ott a helyzet? Ó, basszus. Hát ez csúnya lesz. Ott meg a borszik, tehát minden oldalról lőnek. Az egyik az onnan szemből, a másik előről, ó, de jó vagy. Na hát, jó kezdődik ez. Valaki azt mondja, hogy szokásos, sose tudok nyerni délről, egyszerűen a másik oldalról sokkal könnyebb feljutni a hegyre, ez így van. De gyakorlatilag lehetetlen feljutni délről. Szerintem ez egy komoly probléma ezzel a pályával. Oké. Okay. Valószínűleg jobban is tudtunk volna itt játszani, hogy egy kicsit odafigyelek. Na, próbálj meg még egyszer ebből a vízével. Ez egy jó pálya. Ez határozott a jó pálya. Reméljük, hogy a jó oldalon vagyunk, és a jó oldalon vagyunk. Na. Hát, hogyha itt nagyon nem rontjuk el, akkor még hogyha veszítünk, akkor is jó sebzést lehetne kiosztani, mert ezen a pályán ez a pont nagyon-nagyon-nagyon erős. Hogyha szerencsénk van, és az NFL csapata erre jön, és esetleg valaki még spotol is, ami ideális lenne, akkor gyakorlatilag le lehet kaszálni mindent, ami itt van. Hogyha erre jönnek, akkor kellemetlenebb a helyzet, mert akkor általában villanygyorsan megnyerjük ezt az oldalt, és utána felállunk így kb. Így két oldalán a pályának, és onnantól kezdve meg elég unalmassá válik a meccs, de hát ez van. Tehát, hogyha a másik oldalon vagytok ezen a pályán, akkor legtöbb esetben nem is nagyon érdemes kötözködni ezen az oldalon, mert szinte garantáltan veszítetek. Szóval nagyon-nagyon ritkán látom azt, hogy megnyerje ez a csapat ezt az oldalt, ha csak nem tolják előre villámgyorsan nehéz tankokra. Az működik. Ha el tudják tolni idáig, akkor lehet csinálni valamit. Ha felállnak ott a végén, a C2 környékén, akkor garantáltan veszítenek, mert a dobról lekaszálják őket. Nézzük, hogy most is itt történik-e. Kron velünk megy előre. Igazából a legideálisabb, ami történhet itt az, hogy egy nehéz tank begurulod a középre. Érte egy gyakorlatilag idáig elmegy. Ami tök jó. Tehát egy IS-3-as bemegy oda, vagy valami hasonló, az nagyon jó szokott működni. És ez nem történt meg, úgyhogy ilyenkor egy kicsit rosszabb a helyzet. Kösz. Ez most nagyon kellett. Öreg, nyugi. Mit csinálsz? Mégis mi bajod van? Az ilyen embereket nem értem.
Na most reméljük, hogy valami spotol nekünk, és akkor egyszerűen csak beköltözhetünk. Ez a srác komolyan... Igazából sajnálom, hogy nem az oldalába sikerült el előre. A francért csinál valaki ilyet. Valami volt előtte, vagy hol ment az a lövés? T-34, az Isten szerelmére ember. Nincs ágyus ügyedésed, menj már fenébe innen. Most tudom, melyiket szeressem jobban. Fenébe. A lövések nem mennek túl jó. Legalább elment innen ez a T-34-es. Már is valami. Itt a srác ott. Az ott egy Churchill. Nem adom a legfontosabb célpont, de legalább egyértelműen rálátok, hogy elintézzük. A UT-32-es elejét, ezt nem biztos, hogy átviszem. Nem tudom, mire érdemes rálni. Azért látod, hogy link, hogyha jól találnám el, de... Azt is a másik oldal teljesen elvesztettük. És eddig a lövéseik nem voltak túl sikeresek. Oda kéne lőni, és ezt nem mozdulna, de mozdul. Négy? Mi történik itt? Na jó, átváltunk egy kicsit skillőszerrel, tehát ide... Wow! El is fedeztek. Az... T-34 kérlek, húzz el innen mögüle. Tök jó. Nem tudtam hátra menni miatt, és ezért gyakorlatilag elvesztettem a T-34-ét. Ez a srác kezd nagyon a bögyönbe lenni, az igazság. Hevik nagyon hevik. Középen. Egyszerűen semmit nem fog átlőni őtőnek. Jól, hogy átmegy. Hát ez rémes, de jó ég. Minden lövésen lekoptam szinte. Viszont normál lősz elég, ez akkor itt már mindegy. De jó ég. Mi folyik itt? 1-10, na hát ilyet még nem nagyon láttam. Ez nem ment át. Jó, de jó. Ez nagyon buta ötlet lenne innen előni magamat most. Azt, hogy meghalnék. És nem látok semmit. Hát nézzük a srácok, hogy kéne lövöldöznöm inkább, amik mögöttem vannak. Na, feljössz. Hogy felfedeznek-e? Hát persze, hogy fel. Egyszerűen jó vagyok. Ez a meccs, ez nem volt semmi, azért ilyet ritkán látni ezen a pályán, hogy valaki ennyire veszítsen erről az oldalról. Ez gusztustalan volt. Az nem semmi, basszus. Ez is lepattant. Szerencsém. Hát a T-32-es nagyon éppen az ideális célpont nekem. És lepatalak róla megint az elejére. Ah, jó ég. De jó ég. Azt hiszem nem lesz idő még egy lövésre, vagy te? Ah! Na, hát itt szerint egy tipikus vasárnapi sorozat lesz ez. Lehet jobban kéne hoznom azt, hogy vasárnap streamelek, de az igazságot csak akkor tudok, mert akkor van időm. Úgyhogy... marad ez az időpont. Előbb-utóbb majd már sikerül megcsinálni ezt a háromszoros, kíváncsi vagyok hány meccs kell hozzá. Pedig kapom a tök jó meccsapokat, tehát így tényleg nem panaszkodhatok erre. Tehát jó, hogy mennyit idejük van. Ez nem semmi. Azt mondja valaki, na ugye, hogy jók a meccsek, valóban egyébként kappa. Ez jó. Nagy világ. Lehet, hogy be sikerül felállítanom valamiféle negatív rekordot is, vagy valami ilyesmit. Sikerül. Írtó pekes voltam a lövéseimmel, és úgy érzem, tehát a T-32-es elejét azért úgy általában át szokta vinni ez. Ez
egy kicsit veszélyes, amit most csinálok, és lehet, hogy most ilyen meccsek utána kéne veszélyesen élnem, de... Meg tudom nézni, hogy valaki esetleg itt... Egészben oda kellett volna mennem, de nem akartam. Megnéztem, hogy lassan mozognak oda. Csomó TD-jük van különben, szóval nagyon kell vigyázni, hogy felfedeznek. Ez nagyon mellé ment. Jákat is olyan, hogy vigyázzon, mert ha felfedezi az MP. Felfedezi, akkor itt csúnya világ lesz, mert annyit TD-jük szemben vele. Te jó ég, ez hogy a faszba tudom ennyire az? Itt igen, tényleg a másik oldalon van. Az ott egy T95-es? Oké. Kicsit aggódok miattak. Hát ez lenyűgöző. Ez megöntse lenyűgöző. Mire lő? Felébe. Ezért mutattam meg magam. Ez bezzeg eltalálta. Oké, a másik oldalon 3 TD beállt kertre. Viszont át kell mennem a másik oldalra, mert nem lesz semmi, hogy megvédje a bázist. T95-ös meg a szép lassan ide grú. Egy kicsit aggasztó ez a két Scorpio ott. Ezt kell, hogy mondjam. Picit aggasztó csak. Egy lövés jól ne leadni rá, miatt visszamegy. Rengeteg a TD, de jó ég. És ezt pezzét lepattam. Na jó, menni kell, mert különben baj lesz. T-54-es is menni kéne. Srácok, hello! Jön is kérdem csak azért veszíteni, mert beképpelnek. Hello! Mozogni kéne, nem gyerekek? Különben csúnya világ lesz. Éppen vagyok rágrani. A dolgok van, mert különben tényleg be kell felnek bennünket. Kénytelen vagyok bemenni, egyszerűen nincs most választás. Már lehet, hogy most késő lesz. Már még van. Ajaj! Ez itt is egyes? Hát igazából bevállalok egy lövést, csak hogy ez átmenjen. Mi?! Ágyú! Ne idegesíts fel! Komolyan mondom. Ezt nem hiszem el, komolyan mondom. Kénytelen voltam bemenni, egyszerűen muszáj volt, mert az ágy ütött, hogy nem találja el a tigrist. Ilyen fegyvert is felgyújtottak. Mindestre megnyertük. Legalább ezt sikerült megálltam, hogy bekeppeljenek. Ezt a fegyvert! Ez súlya volt. Oké, nyertünk. De jó ég. Azért ez egy sokkal jobb meccs is lehetett volna. Szép is, amit belőlőhettem volna a tigris oldalába, és utána egyesével lelövöldözhettem volna őket, de... Nem. De nem. Hol a challenger? AMX 1390-es lesz ott valahol. Ez... kellemetlen, mondjuk úgy. Mármint a challenge-ernek. Ez jó. Oké. Hát ez egy muris meccs volt, mondjuk úgy. Kicsit jobb is lehetett volna. Várjátok egy pillanatot, lejjebb viszem ezt. Ezt meg egy kicsit följebb. Egy-két ablakot itt átrakok.
Egy. Na, hát... jó is. Na, most meg lesz a Revalorization. Remélem, hogy a védő oldalon vagyunk. Igazából, sőt, remélem, hogy a támadó oldalon vagyunk. Na, mindegy. Zipa. Két grille van. Balra biztos, hogy nem megyek. Elindulunk jobbra, és megnézzük, hogy kik mennek fel a dombra, és ott a függően döntünk. Hogy mit csinálunk. Érdekes platoon az egyesben. Oké, szóval egy Churchill Head-es Ziggler is arra fele jön. PD van erre felé? Nincs. Hát jó, akkor megpróbáljuk megölni a scoutjukat. Gyere az elején, az ötnek ezt az adatos teszi a dolgát. Oké, nem számítottam, hogy T-54 ott lesz. Erre viszont igen. Úgyhogy szia. Ez a hatalmas volt nagyon. Ez nagyon fontos volt különben. Tehát ezzel is megöltem az LC-t, ezzel elvesztették az egy legfontosabb szkálytjukat itt most. Ki nem gyorsan felszpotoltak volna mindent itt vele. De nem jött össze neki. Viszont hogyha az 52-es felszpotolja nekem a T-54-et. Itt egy WZ a sarokban, honnan látom, kicsit előrébb megyek viszont. Az 54 mod 1 ez megakadályozta az 52-16-osunkat abban, hogy előre menjen sajnos. Az, hogy átvissem és el is találjam, meg lehet, hogy szerencsét kéne hozzá. Kikapta a 52-16-ost. Szerintetek ott van még? Várjuk meg. Ez nem kezdődik jól a csapatunknak, mit csináltak? Kéne nekem egy célpont, az igazság. Igen, azok nem fog törni sajnos. Valami, ugye most nincsen scoutunk sajnos, tehát azért előhetünk egy-két blind shotot mondjuk valószínűleg. Általában valami szokott lenni. Ott. Ops. És jól lenne egy shotok. Az ott egy AT-15-ös próbál elgrulni. És muris fiú. Sajnos. Hát így nem biztos, hogy játni az oldalán. És az 54 mod 1 fel fog fedezni. Lehet még egy lövés le tudok adni. Hát nem is lehet megy. Körd le. Láncoltuk. Ez is valami. És mindig ott van. Kicsit elfordulna oldalra. Csak egy kicsit. Hát ez van. Most nézem, hogy közben segítség kéne a másik oldalon. Oké, ez is ezt meg fog halni, de a többieket megölik a dobról. Ez nem... nézzétek csak, mi történik velük. Ez sosem szabad csinálni ezen az oldalon. Srácok, fedezzék be, mert a dobról szétszedni benneteket. Igazság. Így van. Maradtak itt Tigris. Hát kell mennem a másik oldalra, ez az oldalon tud segíteni semmit. T-54-es. Ez hihetetlen, hogy ezt is elvesztettük. Az oldalán át fog menni, hogyha nem mozdul meg. Vagy nem. Na jó, hát ez hihetetlen. Az oldalán simán át kellene, hogy menjen. 4-8. Hogy a fenébe tudtuk ennyire elveszteni? Lenyűgöző. Szokott rossz lenni azért a hétvégén, de ennyire. Kéne talán. Az! A mindenic. Épp, hogy csak egy picit ment a tornya alá. Túl sok lövés birkéz az áté. Még nincs teljesen elveszve a buli.
csak. Ne kéne húznom, mert az utélt felé és ide fog jönni. Elég nem spotoltam. Ilyen talán tudok segíteni. Tudok, tudok. Áááá! Te ne egye meg! Értem, mitom. 6-9. Tíz is kettő visszajött. Valószínűleg jól kapott egyébként tőle. Ez a T-54 akasz nagyon. Két mutatja, 6-10, meghaltál. Oké, 7-10. 8-11, sajnos ennyi volt a buli. Hát ez nem kéne vicc, na mindegy. Biztos, hogy benne ki fogja dugni az órát egy kicsit jobban, mint kéne. Uh-oh. De ne egye meg. Jobb vagy ez vagy. Spotol vagyok valószínűleg, nem. Kéne tartani. Ah, oh, na igen, ez okozza itt a fő problémát jelenleg. A duki még egyszer. Ah, oh, tűzök, hogy egyszer sem csak HP-je van. Nem látom innen. Ez igazán kellemet, mert főleg azért, mert a dombról tudnak majd dögöni, hogy úgy jövök. Összeadva, inkább a T-54 jelenem, ezt meg kell örülünk azt, hogy nyerni akarunk valahogy. És érde kéne tartani a Tigrist. Cikesség. Tigris, mit csinálsz, ember? Oh, tehát ezt valam kérlek. Hát, így nehéz lesz. Miért francia nem tudod fedezékbe vonulni? Köszi, Artik. És kedves vagy. 3 percig nem fogok tudni kitartani ezek ellen, úgy érzem. Bizony, nem már. Felébe. Jelen ott nagy helyzet. IKV mögöttem, hát ez tök jó. És lepattanok róla. Ilyen nincs. Túl sokan van. És kinyomták először emet, igaz? Nem is javítom a különleges. Hát... társai nem igazán akarták megengedni nekem, hogy nyerjek. Ebben a meccsben sem. Ezt hiszem, azt hiszem, hogy én megpróbálkoztam vele. Na jó, váltsunk egy másik tankra, mert úgy tűnik, hogy ez nem megy. Tudjátok, mit legyünk? Alattomosak, és játszunk egyet, ez a... kell a kredit, ez van. Ez megint egy jó meccs, jó felállás nekünk. Egy magyar IS-3-as, IS-3A van a topunkon. Ez itt viszont nem megyek oda az erdőhöz. Aki azt mondja, hogy majdnem, hát azért még messze volt a majdnemhez. Az igazság, de komolyan, néha nem értem az embereket, tehát például hányszor játszottak már vajon azon a pályán is, vagy nem tudják azt, hogy azon a jobb oldalon egyszerűen nem szabad pusolni előre a pálya felénél, mert ha előrébb mentek, akkor a dombról lehet deneteket lőni, és akkor a pillanatokat bekaszálnak. Ehelyett ráugrottak egy T-44-esre 3-on, és szó szerint lemészárolták őket. Igaz, hogy megoldtuk a T-44-es, de elveszítik minden tankokat azon az oldalon, kivéve a tipis kettőt, szóval. Megint is értelmetlen húzás volt. És akkor utána tégis kettő kint áll a semmi közepén, miközben már csak ketten vagyunk, ahelyett itt bebújna valahova és egymást fedeznénk. Néha így a taktikai meggondolások azok kicsit elvesznek. Majd lelkesítésben megszerezzük a hármas szorzót.
és ugye is ilyen, ez egy kicsit fájdalmas tud lenni. Ez egy ház van, ez úgy közöttük van. És vagy a... Most kérdem, hogy plusz ágyis hülyed, és akkor meg lett van. Szerintem kidugja még egyszer. Jó, az te... Ezt tegyek, hát a kettő? Ez van. Ez egy relatív szerencsés lövés volt. Az ott egy... Oké, egy kicsit. Kicsit olyan erőszakosan jönnek előbb a srácok. Na jó, egy kicsit talán nagyobb. Például... Na így már mindjárt egy kicsit kap, hogy ott hátul marad. De például ez a srác szerintem nem gondolt át, ez teljesen. Na, az ott kilóg a fenekkel, de csak egy picit találjuk. Majdnem. Valaki ezt mondja, nyugi, ne aggódjatok, nem vagyok ideges, ez teljesen alapfelállás itt vasárnap, tehát nem számítottam sokkal jobbra. De valamit valamiért szerettem a streamelni nektek. Megfelsője van, hogy... Hát igen, hogy eltalálom a sarkát. Azt mondtam valahogy meglehetősen kicsi, de ugyanakkor valahogy is összejött. Hát most itt az ideje, hogy ezt a hátsó skorpiót egy kicsit megdolgozzuk. Ezt hiszem. Rálátok? Rá. Na jó, akkor inkább lőjünk ezekről a srácokra itt. Kapok érte cserébe egyet? Nem? Oké. Okay. Na jó. Ez nem lesz jó, nem akarok kertelni, hello. Srácok, ne, hát nehogy már, kérlek, az Isten szerelmére, nehogy már kertelj. Kérlek. Guruljatok ki a körből, srácok, guruljatok ki a körből. Nem. Hát van, nem, hát van. Aj. Hagyjátok már a kört! Még annyit lehet is ebezni. Nem? Na, oké, egyet bevállalok. Reméljük, hogy megölitek. Talán, nem? Oké. És kerteltek. Tök fölöslegesen. Á, bár... Á, tudjátok, hogy jobb. Amilyen keveset nyertünk, majd jobb, hogyha keppelnek. Még a végén elveszítjük. Valaki azt mondja, hogy te mondtad, hogy a Tigris 2 nem egy gyors vonat. Szóval, hogy ment volna vissza. Hát visszajött. Nem gondolkozhatod volna, hogy nincs páncélja és nem megy ki. Nem egészen értem a gondolatmenetet. Tehát az első hibája az volt, amikor kiment ott alul. Tehát a dombon konkrétan kiment. Hogyha ott előrébb mentek, mint a pálya fele, pont a fele, akkor azonnal meglátna benneteket a dombról, és onnan elkezdenek lőni. Higgyetek el egy pár szor, hogy voltam a dombon, tudom, hogy hogyan működik a dolog. Na már most, akkor ott legurulni a dombon, és az oldalatokat mutatni a dombnak, az egyik legnagyobb hülyeség. Ott el is vesztettünk két heavyt, azt hiszem, kapásból, miközben én hátba lövöldöztem a T-44-est. Na most utána ő hátra jött, tehát volt elég gyors ahhoz, hogy hátra jöjjön, nem volt ott bibi. A baj az volt, hogy a pálya közepén jött, mint a mi oldalunkra a bázis közepén mászkált, ahelyett, hogy beállt volna valami fedezék mögé, hogy legalább az oldalát védje a dombról érkező lövésekkel szemben. Szóval az a probléma, hogy amit felszpotolták, azonnal szétszették minden oldalról. Csata végére gondoltam, amikor sok V2 volt. Nem tudom, nem állítom, hogy értem a helyzetet. Na, mit szeressünk? Annyit pénzt szereztünk. Igaziból... De annyit meg nem akarok játszani. Most nem állítunk be personal reserve-öket. Oké. Okay. Tényleg nem panaszkodhatok, hogy különben az MM-re ma. Tényleg nagyon jó csatákat dobál, ez is például egy 8-as kapásból. Innentől kezdve meg már rajtam meg a csapatom múlik, hogy lehozzuk-e.
Na nézzük. Tehát vannak bizonyos pályák, amiket az ember kicsit kiismer, főleg, hogyha a másik oldalról is játszotta már, akkor tudja, hogy mi az, amit nem szabad csinálni. Tehát, hogyha mondjuk ült az ember már TD-ben azon a dombon, akkor tudja, hogy pontosan meddig tud előre. Az orrunkat egy picit az elején, és nézzük körül aztán, mert az M, az Amix jelzi, az lehet közelhető, hogy ki elé taposkodni. Most nem tudom egy lövésre megölni most, az előbb. El is kell vigyázzom, hogy nehogy valaki blindshotoljon egyet. Ah, ott van. Szeretem megölni ezeket az LC-ket. Csak finoman mehet. Mert ez történik. Ah. Komolyan. Ez olyan butaság így meghalni. Szerintem most épp ott van. Nem. Nem is komolyan, tehát nem egészen értem azt a jágpancert. Miért csinál ilyeneket. Ezekkel még találhatott is. Egyrészt nagy semmi közepére állt ki. Minden fedezék még. Úristen, szegény ára. Másrészt, amikor fel volt spotolva, miért lenne, hogy nem ment vissza? Ó, ágyú! Miért tetted ezt velem? És most felfedeztek. Ez 17-15-es veszélyes. Ez megvan, 17-15. Elvétetesen izgalmas volt, de... Komolyan? Nagyon bátor egy legény. Sajnos nem állunk olyan túl jól. Most meg kipalni. Oké. Kérdezzük fel, te vagy a spotom, ami mindig, bár valószínűleg nem. Át kell mennem segíteni arra az oldalra? Vagy már késő? Az IS-6-os még el van ott, ugye? Reméljük. Már eléggé körbevették. Ez csak egy hely kell, tudom sokat tud tenni egy IS-6-os ellen. Kávé 2 meg egy lövésig kikaphatja, hogyha... Oké, kapott is rendesen. Az itt egy lőve. Ez nem jó, ez nem jó, látnak a másik oldalról. Segítenem kell nekik. És igazából egyedül van a lőve, ugye? Hármas simán szétszedhetjük. Hát ez ott sem belőle. Az LC még mindig él viszont. Oké, onnan mennek, én meg a másik oldalról megyek. Oké. Tökéletes szemétláda. Árti megpróbált megölni. Hello. Az ő KV2-t megölte. Ilyes volt meg most őtöli meg. Ugyan. Árti a fene, ez sem belép komolyan. Persze, hogy én vagyok a legfontosabb célpontja, mi más lenne. Hol van az? Hát között a helyszín, aki túlélte. Nem szabad lebecsülni az én scoutoknak a jelentőségét, mert az igazság, hogy életben marad és spotol. Ez egy csomó sebzést jelent az önökkel. Benne, hogy lenne valami. Oké, probléma megoldva. Nézzük, hol az a kávék tetős, lehet, hogy ne kapcsoljon ki egy. És az ott egy... Skorpió. Az ölte meg a jágpantert, az odaén. És van mellette még egy. Az ilyen az mindig élvezetes. Az IS-6-os felszpotolná. Csak annyi kell nekem. Közben egy lövés vagyok. Kicsit veszélyes helyzet. Nehogy van megint elveszítsük, ezt egyszerűen hiszem el komolyan. Viszont a fölé van. Így van. És őket láncolni? Nem. Mindegy, az IS-6-osnak meg kell tudni küzdeni vele. Ha
csak meg nem. Nem is tudom, hogy befejezem a KV2-t. Uha. Oké, okay. Neáh, lehet, hogy legrosszabb helyen állítottad meg. És most az RT-re fog húzni egyet. No. Oh, nem. Egye meg. Köszönöm kell annak. Áh, és már meg is láttak azt a mindenit, hol van az az IKV. Ez kicsit veszélyes húzás így. Ilyes hatos mégis mit vársz tőlem, édesfiam? Az, hogy bemenjek és egy lövésre megöljenek? Az jobb, mintha nyerünk. Prioritások, édes öregem, prioritások. Se kell várni, még a többiekbe mennek. Egyszerűen nem igazán látja át a helyzetet, úgy érzem. Ez ilyes hatos. Ez nem úgy működik, hogyha én bementem volna, akkor bármi nagyobb helyzetbe lettünk volna. Ráncoltam. Ez az IKV viszont engem meg akar ölni. Ajajaj! És szerintem jó esélye sikerül is neki, mert már késő. Így van. Igazából ez most olyan kérdés, hogy... Meghaltam, ezt hiszem. Így van. Mert megállt. Ha rám jött volna, akkor megjött volna. Azt a mindenit. Én vagyok az idióta ember, te mentél be három közé. Ha bemegyek, még hamarabb meghalunk. Na esetem megnézzük az ilyeset a statjét. Kíváncsi vagyok. Ezt hogy tudtuk elveszteni? Ami úgyis két skorpió volt ellenünk, sajnos. Hát igen. És Isten, ilyes hatos. Te nem vagy egy túl okos játékos. Ezt kell, hogy mondjam. Azt mondja, hogy... Így van. És valóban nem. Oké. Akkor ez se jött össze. Menjünk tovább. Tudjátok, hogy nyomjuk egy tír... Á, nem, visszamegyünk erre. Á, de, mégis. Valamiért úgy érzem, most leszek akarok menni. Nem fog segíteni a kredit felállásunkon. Ha. Ah, és a rossz oldalon vagyunk vele. Érdekes helyzet. Azt hiszem, hogy jobbra fogok menni. És nehéz tankként használjuk, mert... Szóval nincs nehéz tankunk, és nekik sincs. Szóval elméletben bármilyen szembe azt át tudom ütni. És hogyha jön egy-két ember, aki védi az oldalamat, akkor elvileg jó lehet. Kicsit aggasztod, nincsenek TD-ink azon az oldalon, de talán a Borsi majd megy és segít. Vagy nem. Az megint csak egy kicsit aggasztó, hogy hirtelen 100-400 fölé ugrott a pingem, ami egy kicsit furcsa, valószínűleg a mobilom megint kicsit megőrült. Ez így nem fog segíteni nagyon.
Ó, te vagy. Látom, nem látok rá. Komolyan tepsi mennyi, nem? 700-as a pingem. Mi a fene történt? Csomó eldobott a frame-em és messze megőrült a telefonom. Pedig nem. Csak megmozgattam, talán az jó az. Általában 30-40 pinget szokott lenni a telefonomon is, de most 90 körül van. Srácok, ha engeditek, hogy oda menjek. Köszi. Kérlek, IS-3-as, kérlek. Ezt egy patchet mögöttünk. Ez is ugye nem egy jója. Ezeket mögöttünk, azok nagyon nem jó jelek. Én intézni ezeket itt. Sajnos nem túl jól. Annyi HP-je van. Úristen, majdnem full HP-je. Nincs ágyi süllyedése. És itt van pár szuporisztól. És itt egyedül maradtam. Jó, persze neki meg kell védeniük engem a másik bandától. Mert még sikerül is nekik. Oké, hú, te jó. Hello. Start. Na jó, gyere. Ha. Úgy is srác vagy. Még egy lövés le tudsz adni. Mielőtt. Ez jó. Lenézzük. Tudok láncolni. Bizony le. Nem, játsszuk ezt így meg. Nem. Jó, persze belelőtt az oldalamba esetleg, de... Nem gyurgunk körbe. Olyan kilőtted az ágyomat, azért ez nem túl szép tőled. Oké. Okay. Főleg most is sznájpolnak én arra porszigra. Fene egye meg. Na mindegy, nyertünk, ez a lényeg. Na, de mit csinálsz itt, ember? Ennyi már felébe. Elkötöztem. Tehát egy érdekes kérdés a chatban, hogy mindjárt megpróbálom megválaszolni, hogy vége ennek a meccsnek. Ah, szétült ágyúval, nem csak esélyem van. Nem tudja, eltalálok valamit. Jó lenne még valamennyit sebezni. Oké. Okay. Az az Jutzwagen ott. Az meg ott egy jákpad, de azt a... Komolyan, öreg? Ez mit kell? Hitte, hogy vagyok hagyni. Srácok, jó lenne, hogy megölnétek azt a Jutzwagent. Mert ez így fáj. Következő és megöl. Aaaaah, komolyan! Ne már! Becset? Hagyja békén. Hagyja békén! Nem hagyott békén. Ez jó volt. Nem vagy, sebeztük 4000-et. Egész jó. Kaptunk hozzá 1366 asszisztot is, meg 2200 lepattanat. Ez egész jó ezzel a tankkal most. Mai napon legalábbis mindenképpen egész jó. Valaki ezt kérdezi, nem a supportnál dolgozik? Nem a supportnál dolgozok. Ugyanis én a közösségi csapatban, community teamnél dolgozok, én vagyok az angol csapatmenedzsere.
És azt kérdezte itt tőlem, hát próbálom, Gyuri volt, nagyon érdekes színe van a nevének, hogy a végénél hogy megy egy nap, mit csináltok? Hát ez nagyon erősen függ attól, hogy éppen milyen dolgaink vannak. Tehát ez függ általában az évszaktól is, tehát például most jelenleg, amit csinálunk, egy csomó projekten dolgozok jelenleg. Most változtattuk meg a fórum szabályzatot, amit egyezetben én írtam. Én vittem át az egész projektet, én tanítottam be az új moderátorokat részben, és ezért nagyjából én vagyok felelős az egész ügynek a lebonyolításáért, és a jövőben is én leszek az, aki ezt kicsit bonyolult elmagyar ez, de a point of contact, tehát én vagyok az, aki ezzel az egésszel foglalkozik. Ezen kívül most a Contributor programon dolgozom éppen, ami ilyen nagyobb projekt. Szerintem erről már beszéltem több Contributorral is, úgyhogy ez nem titok, azt hiszem. Ezen kívül a napi dolg, amiket csinálunk, mi dolgozunk a social médián, a fórumokon, tehát ha bármit be kell jelenteni, akkor én rakom ki, vagy az én csapatom rakja ki a fórumokra, mi jelentjük be a Facebookon a dolgokat, azt hiszem, hogy cikket mi reklámozzuk be a Facebookon, streamelünk, a kontribútorokkal foglalkozunk, most jelenleg az angol csapatban több mint 40 kontribútorunk van a különböző játékokban, tehát ővelük folyamat a Skype-on, chatelünk, és az összes problémáikat próbáljuk megoldani, segíteni nekik, együtt dolgozunk velük különböző játékokon, rendezvényeken, amiket szerveznek. Ezen kívül én szervezem az angol csapat rendezvényeit, lássuk csak, miket csinálok még. Egy csomó egyéb apró feladatot csinálok, ami az időnek kb. A felét elveszi, és amit valószínűleg nem is gondolnátok, hogy a háttérben kell művelni ahhoz, hogy talán működjen ez az egész. És természetesen folyamatosan szedjük be a feedbacket a fórumokról és a Facebookról, és próbáljuk eljutatni a developereknek, fejlesztőknek. Az ő oldalukról, hogyha kapunk valami információt, akkor azt próbáljuk megosztani megint csak a fórumokon. Rengeteg meetingen van, mivel menedzserként dolgozom, ezért ezekre is figyelnem kell. Én osztom meg, illetve én osztom meg az összes információt, ami felülről jön a saját csapatommal. Én figyelem a csapatunk által létrehozott dolgokat, tehát a minden, amit csinálunk, arról én gyűjtöm be a statisztikákat. Mit csinálok még? Természetesen menedzserem a saját csapatomat, tehát mivel én vagyok a főnöke, jelenleg két koordinátornak, aki az angol csapatban dolgozik, ezért mindenféle ilyen apróságot, mint például, hogyha vakációra akarnak menni, bármiféle adminisztrációs dolog, az megint csak az én dolgom, és még sorolhatnám. Tehát rengeteg, rengeteg munkánk van. És mindezt nem csak a World of Tanks-en, természetesen a World of Warships-en, a Blitz-en, a World of Warplanes-en továbbra is. Ezen kívül gondolom tudjátok most már, mi adjuk ki a Total War Arena-t, ami a Total War sorozatnak egy ilyen PvP-re, tehát egymás közötti harcra koncentrált változata, ami jelenleg alfa állapotban van, de nem sokára. Reméljük, hogy majd kijön bétában, és aztán egy idő után teljes egészében is. Tehát igazából a listát ezt így csak lehetne sorolni és sorolni, hogy miket csinálunk. Nagyon sok minden. Remélem ez elég kielégítő válasz volt. Igazából nehéz egyáltalán egy listába sorolni mindazt a dolgot, amit egy nap csinálhatunk. Nyerni akarok ezzel a tankkal. Úgyhogy menjünk. Valami ágról adhatsz ki információt, újjág, buffok, nerfek. A helyzet az, hogy ez úgy működik, hogy valamit megtudunk, amit kiadhatunk. Tehát tudok elég sok mindent, amit nem mondhatok el értelemszerűen. Hogyha olyasmit megtudunk, amit ki tudunk adni, akkor ezt általában megpróbáljuk úgy kiadni, hogy mindenki értesüljön róla. Tehát nem egy bizonyos streamen, hanem általában egységesen minden nyelven, a Facebookon, fórumon, valami nagyobb streamen, vagy valami ilyesmi. Általában így szokott működni a dolog. Tehát azt ne várjátok tőlem, hogy itt most bármilyen olyan dolgot el tudjak árulni, amit különben nem árultunk még el. Ezt egyszerűen nem tehetem meg. Na, hát itt most ez egy 10-es meccs. Nem éppen ideális helyzetben vagyunk. Úgyhogy felmegyünk a dombra. Sniperkodunk egy kicsit. Azt mondja, hogy egy BT jön vissza. Kortyőt jön a hátam mögött, azt nem tudom, hogy ez az IS-7-es, az mégis mi a fenét csinál. De most komolyan, tehát az IS-7-es az mégis mit szeretne? Őszintén remélem, hogy nem a dobra jön sniper. Ez egy kicsit buta lenne, de simán el tudom képzelni. Ó, ott egy SP, középen. Nem fogja spotolni a TV-ténket. Ó. Ez a
ez nekem is megnézheti a dolgomat, most már csak abban reménykedtük, hogy a hátába tudok kerülni. De hogyha észrevesznek, már nem is biztos, hogy érdemes. Az ilyes város. Kidugja. Másik oldal viszont tök jó. Hogy elnézem. Köszönöm, és lehetőséget látok snipe-olni. Oh, ott van. Oké. Okay. Na. Ugye lapos, illetve lapos. Oh. Ez kellemes meglepetés volt, hogy eltaláltam. És az IS-7-es, hol az IS-7-es? Az IS-7-es átment a másik oldalra. Tök jó. Hát igen, már nem sok esélyem lesz az IS-7-est átlevem. Nem tudom, mennyire volt érdemes átmenni a másik oldalra azért az IS-7-esnek. Még mindig jobb, mint hogyha feljött volna a dombra mesterőzkedni. Oh, oké. Okay. Remélem nem spotott be. Oh. Ez kicsit veszélyes így. Ó, oh, hogy az a... Ez nagyon fontos lövés volt pedig. És felszúrtoltak. Oké. Fenn egyéb, nem tudok mozogni ettől a sportpilóton. Ez nagyon kellemetlen. És nincs szerencsém. Megnyilvesztésre állunk, a másik oldalt teljesen elvesztettük. Meg közös olyanok, hogy el tudom ütni ezt a hülyesetest. Hálas. Ezt a meccset már most elvesztettük, mert a másik oldalon bejönnek. Az IS-7-es kellett volna egyébként arra az oldalra, csak szólok. Fukkal, nincs, hogy miért gurult el a másik oldalra. Kellemetlen. Időkérdés, hogy megjelenjenek a hátunk mögött. Sok minden nem tudok tenni ellene. Na, és van az IS-4-es van mögöttünk. Full HP-n. IS-7-eset. Ó, de jó, hogy mit full HP-n van. Ez... tök muris lesz. Elteszem a oldalát. Space Armor Desert. Komolyan proto, honnan? Menj a fenébe. Különben ne léphajunk ezen az oldalon. Áh, most egy ilyesmetesre köszönbe nézem. Köszönöm. Csak hát nem. Egyébként sebzünk valamennyit. Ez a jó oldal. Ó, te jó ég. Ez jól esett, köszük. És utána persze nem ment át, viszlát. Na jó, ezt a tankot hagyjuk már, egyszerűen nem megy. Úgy tűnik, hogy azt a 4 meccset vesztettem vele, pedig ez egy kedvenc és legjobb tankom. Úgyhogy ez most nem működik. Menjünk az estével. Arról adhatsz ki információt, hogy miért kell lecserélni a VTL-100-ot sokkal jobb tankra, és még lenne pár kérdésem, sokkal jobb tankra, tehát ugye a grillére. Hát azért a VTL-vel voltak problémák, tehát amikor ilyesmire sor került, tehát amikor lecserélünk egy tankot, akkor általában arról van szó, hogy egyrészt a számok azt mondják, hogy valami gáz van a tankkal, tehát olyan statisztikákat gyűjtenek be a fejlesztők róla,
ami azt mutatja, hogy valahogy sokkal jobban vagy sokkal rosszabbul teljesít, mint más tankok. Másrészt a játékosok is nagyon sokat panaszkodnak rá, és általában a kettő együtteséből aztán kiderül, hogy valami nincs rendben. És ha valami nincs rendben, akkor egy idő után vagy megpróbálják átdolgozni, vagy hogyha teljesen reménytelennek ítélik meg azt a konceptet, ami, tehát azt a, az elképzelést, ami a tank mögött van, mint például az, hogy egy ilyen autoloader tank, tehát egy dobtáros tank próbálok magyarra fordítani mindent a fejembe. Az tier 10-esen egyszerűen nem működött, ezért hozták be a grillet. Néha vannak történelmi dolgai is a dolgok is a háttérben, tehát hogyha abszolút jobb opció van, akkor miért használnánk egy kevésbé jó és közben balansz szempontjából problémás tankot, szerintem. Nem tudom, hogy ez megválaszolja a kérdésedet, de valahogy így. Ups, ez egy nagy véleményhúzás volt. Nézzünk kicsit. Oké. Okay. Az egy leszállás. Az leszállás ott nagyon, nagyon bevált, de ágyazta magát sajnos. És így ezt... oké. Okay. Akkor fogulni vajon? Köszönjük. Az elszállás sok minden nem fog kezdeni, de Tibisha, beállította magát. Hello. Tibisha már annál inkább, és hogyha kiszedem a támogatását, az ott egy grill levegötte. De jó, hogy... ez mindig úgy is. Oké, dolgom megoldva. Hát így megoldott a problémámat, azt hiszem. Hú, ez is egyszer nagyon. Nagyon. Komolyan? Mégis hogyan? Ez egy nagyon béna lövés volt. Nem azért, de nekünk nem segít valakit? Hello! Basszus! Mégis hogyan történnek ezek a dolgok? Az ágyomat kilőtték? Hát ez tök jó, itt volt a lehetőség, hogy... az a Conqueror? Hogy a halálba lőtt be ide? Tényleg meghaltam. Így van. Mi volt az első gondolatod, amikor rád írt a végé, hogy van számodra egy ilyen munka lehetőség? Igazából nem volt teljesen váratlan a dolog. Mivel hogy már korábban is kapcsolatban álltam, mint contributora az angol közösségi csapattal. És egy ideje már gondolkoztam rajta, hogy jelentkezek. És aztán megnyílott az a pozíció, amit szerettem volna. És akkor egyszerűen jelentkeztem rá. Na, menjünk itt az Object 140-nál. Köszi a választ a tankcserés rendszerre. Ezt most nem egészen értem. Igaz-e, hogy amik HD-t kapnak a tankok, azok közül nem cserélik le, vagy leszik ki teljesen a játékból? Ez nem jelent semmit. Tehát minden tank HD lesz egy idő után. Tehát csak azért, mert egy tank megkapja a HD skint, nem jelenti azt, hogy nem lesz megváltoztatva vagy kiszedve a játékból, de ahogy észrevettek, azért nagyon sokszor nem történik meg az, hogy egy tank egy-egyben eltűnik a játékból, vagy valamilyen formában általában visszatér, tehát azért ettől annyira félni. Sőt, nagyon sok esetben, amikor van egy tankotok, amit aztán kiveszünk a játékból, az általában elég komoly kompenzációt jelent. Tehát kaptok helyett egy másik tankot és még valami egyéb kompenzációt, szóval az miért nem aggódni különösebben. Ami a sűrűn nem fogok eljutni oda, ahol szeretnénk. Nem szeretem ezt a pályát, olyan közepes tankkal. Közepes tankkal semmit nem lehet csinálni ezt a pályát. Az igaz, nehéz tankok is TD-k pályája. Uff, neki viszont van 3 hatalmas TD-jük, nekünk meg közepes tankjaink. Hát, és a Frostmart fel is ment. Kapja az áldást TVP-től, de jó ég először az élet felét. Ez csúnya. Hiszem, hogy én fogok majd az oldalába kapni mindent. Kérlek! Jó, akár védesz. Ember!
Mit csinálsz? TD vannak, csak RT nincs, úgyhogy viszonylagos biztonságban vagyok itt. TD kitáraz. Valami van, szöget találni, onnan valamit tudnék csinálni, de... Úgyhogy sokan vagyunk itt, mert sok különös napunkban. Az érzésem, hogy el fogjuk veszíteni a 113-as, és akkor... És akkor vége lesz a bulinak, mert ez az oldal egyszerűen bejönnek. A 113-as. Nem nagyon tudunk pusolni, mert túl sok alatt éri, ami néz előttedek. Ugyes hármas oda mehet szívottan akarod. Ez a hely. Vissza meg kéne húzni minden. Túl sokan vagyunk. Bevegyek közébe, azt hiszem. Nem tudok-e valamit csinálni középre. Mi spotolt fel? Dolgatosan kéne kinézni. Hát persze, hogy a bázisukon kempel egy... Ah, yes. Mert abban eddig olyan sok időre lehetett lőni. De komolyan. Tényleg azért ehhez kellett egyfajta türelem, hogy... Ja, ez így nem megy. Találkozzunk. Ah, ott egy lőve. Egy T-Alus 4-es. És a lővét megdolgozhatnám. Ez működhet. Már megint mit vesztettünk el? Kár ugye sok HP-t elvesztettem már. Nem számít rá, mivel hogy itt valaki jön? Hát persze. Kucs. Na. De tényleg viszont egy kicsit agresszívan nyomja. Keresünk egy újabb szöget, hát találunk valamit. Ugyan lehetne bántani ezt a TRMS 4-es, de nélkül jövácson minket, ez itt a nagy kérdés. Na meg az az ilyes volt van a bázisom, még mindig van valami. Ez a TRMS 4-es. Ah, ott itt éltem egy lightweight. Bele megette. Komolyan. Ej. Most komolyan elvesztettük a másik oldalt. Nagyon szomorú vagyok. Patchet, 0 HP van. El tudok menni a T-34-esre. Talán a becset el tud menni, hogy fel tudnám neki spotolni.
Így van. Azt te negye meg. Ah, komolyan. Nincs mögöttem senki, kell vissza és megfogjani reggel ide. Ez mit csinál? Nem akar valaki segíteni? Senki nem vált rá. Hát persze. És feljutottuk? Nem mondja komolyan! Pontosan melyik területtel foglalkozol, erről mesélhetsz? Nagyon érdekelne, melyik területtel? Ezt... nem állítom teljesen. Értem, de hogyha úgy gondolja, tehát az egész Európai Unióval gyakorlatilag mindennel, amit nem szupportolunk, nem támogatunk közvetlenül, tehát mondjuk például Spanyolország, Franciaország, Németország, Csehország, Lengyelország, ezeket mindegyiket egy külön csapat támogatja, és ami ebben nem tartozik bele, tehát beleértve Angliát, Magyarországot, Szerbiát, Horvátországot, Svédországot, Finnországot, és mi sorolhatnám. Tehát mindent, amire nincs külön csapat, az a mi felelősségünk az angol csapaté. Tehát az angol EU csapat gyakorlatilag. Oké. Okay. Nagyon kemény egy nap ez a mai. Így érzem. Menjünk egyet a grillével, ha már beszéltünk róla. Valakit azt kérdezi, hogy nem tudom, erről beszélhetsz, de nekem van egy Eru 251-em, és a 9-es szintű lesz. És ez 9-es szintű lesz, megmarad, de nekem 8-as szintűként, vagy mi lesz vele? Az biztos, hogy nem marad meg 8-as szintűként neked, de azt nem tudom pontosan, hogy milyen módon fogjuk ezt még kezelni. Valószínűleg ezt be fogjuk jelenteni, de még egyelőre nem tartunk ott. De azt garantálom, tehát hogyha a 9-es szintű lesz a tank, akkor nem marad meg 8-as szintűként neked. Három darab arti van ezen a pályán. De jó ég. Object 260 megvan, nincs. Nincs, nem is csináltam meg. Azt mondom, hogy talán az első személyes missziós halomutat csináltam meg, és utána abszolút nem is foglalkoztam vele. Talán majd egyszer, lesz rá idő. Biztos, hogy kimennék a nyílt térre, de ennyi ártival. Jó. Szerintem sincs. Inkább ehelyett beállunk ide. Még az X-ből nem árti védett hely, de... hát ha valami kidugja a fejét. Ez így nem jó. Másik oldalon mentek. Komolyan? Semmi? Ó, te jó ég, szinte az összes tankjuk a másik oldalon van. Vagy nincs egyetlen, hát ezt nem mondanám, hogy egyetlen, viszont ez semmi nehéz tankjuk. Úristen, helyzet. Az igen. Szóval itt van, tehát kettő villámgyorsan megfogan. Az is ez fog szóta vonással is. Akkor jön nem jön. Áh, fenébe. Rendesen kiasztotta a tűzés város. De az volt és nem. Okay.
Másik oldalon jó lenne nyerni egy kicsit, mert különben csúnya véget érünk itt. Komolyan? Ezt mégis hogy sikerült nem eltalálnom? Szóval kíváncsi lennék, hogy ezt hogy sikerült ezzel az ágyúval ennyire mellé húzni. Szíves lennet, hogy kéne a kapustól egy lövést. Jézus! Szerencsét! Komolyan! Egy picit! Szóval nem arra kell dolgozni, hanem a másik srácodat. Oké. Engedj vissza, kérlek! Neked van páncélod, nekem nincs. Jön mögöttünk egy... 90 akármi. Zártunk a sajnos, mind a kettőt. Ben, egye meg! Ez így a sármas legalább megkérdele. Na, valaki nem fejezi be? Au. Persze, hogy jött az ágyban. 110... Komolyan? Mégis hogyan? A srácokkal sokat nem tudok tenni. Ezt T26-ot megölnék végre. Az a baj, mivelük ott nem tudok mit kezdeni. Még sokat több eséllyel lőnek be engem, mint én őket. Elképzelt, hogy elmentek onnan? Azt a hibát elkövetni, hogy meg van belőle az IS-3-ot, miközben oldalba lőnek azok a srácok a másik oldalon. Oh. De ne egye meg! Srácok, kéne egy kis heavy segítség. És majd támogatnak benneteket, de valaki vegye fel a lövéseket egy picit. Nem lesz jobb úgy. Nem hiszem el, hogy egyetlen lövésem sem szerencsés. Próbálkozunk a agresszivitásra. Nem biztos, hogy jobb az első volt. A másik oldalra be tudnak lőni. Hogy? Berambózod egy kicsit. 115 kérlek, vegyél már fel egy lövést, csak egyet. Akkor nevet ad, és meg fog halni. Kérlek, 115, csinálj valamit. Ez csúnya volt, de ezt megpróbáljuk még egyszer. Ez az egyik legrosszabb pálya volt ennek a tanknak, amit el tudok képzelni. Oké, ez még rosszabb. Na jó, nem. Talán nem rosszabb, de kb. Ugyanolyan rossz. Olyan sűrű, kicsit lerontom a winrate-emet ma.
Nem megyünk fel a dombra. A hillegy előbb én, így van. Ez való igaz, de hogyha én felmegyek, az sokat nem fog elérni. Azt hiszem. Ehelyett, mivel viszonylag gyorsak vagyunk, elfutunk ide. Csak a srácok aztán agresszívan jönnek. Úgy van. Még agresszívabban, mint gondoltam. Mi? Már is felszpotolt? Hogy honnan jött ez a másik oldalról? Nem csináljuk. Na, huszált egy cikét. Úgy. Huszált. A srácok önváltam innen. Csak el van hozzá. Ez ott nem fogott maradni, igaz? Hogy mégis? Van egy 110-es. Hát komolyan! Nem szeret engem mostanában ez a játék. Ágyú! Az Isten szerelmére, ágyú! Egyetlen dolgod van. Egyetlen dolgod van. Az, hogy odalőj, ahova célzok. Kérlek. Kérlek. Ez most már közel sem jó. Lehetőség a lövésre. Elvesztettük a legjobb lehetőségeimet. Miért a meccsben lesz valószínűleg. Így van. Ez nagyon jó. Én segítek a 114-es ellen. Tehát valószínűleg megoldják. Ugye megoldják. Mégsem. Ja, hogy be van. Ah, hello. Használjuk ki a mobilitásunkat akkor. Ha máshogy nem megy. Ha nem hagynak sniper kérni. Szuper pörsénk. Gyere csak, gyere. Gyere, hadd szeresselek egy kicsit. Gyere. Gyere papához. Szia. És még fel is jutottam. Ne, én akarom megölni. Oké, egy van. Oké, azt hiszem ennyi volt. Várj csak. Másik oldalon, ott az object 204. Egy lövés fel tudok venni tőle. Bam. És hát még egy lövést elcsörök. Arra kivér még egy lövést, na? Oké. Okay. Én akarom. Ne szórakozz velem! Oké. Okay. Ez jó. Nem is volt annyira rossz meccs. De hát volt egy-két olyan lövés, hogy így... Amikor az emberek egyszerűen így szerencséje. Mivel menjünk? Na, menjünk egyet ezzel. Múltkor nagyon-nagyon nem ment. Gyalítom, most lesz sokkal jobb, de megpróbáljuk. Ja? Azt a mindenit, micsoda.
Micsoda matchup. Egy darab árt mindegyik oldalon. Ez már rendesen besötétedett itt mögöttem, bocs, srác, hogy sötét a kamera. Ezt meg kéne kellene, hogy bekapcsolni a villanyt. Attól függ, hogy milyen ez a meccs, lehet, ez az utolsó meccs már. És megkezdtem én szétmosogatni a fejem. Na, nézzük, betározunk kell megfelelő időre. Ezben nem akarok felmenni a dombra, csak támogatni akarom, hogy a srácok megpróbálnak felmenni, van egy csomó közepes tankunk. De nem leszek betározva sajnos. És itt állok. 10 másodperc, 9, 8, 7. Á, honnan? Nem is próbálnak felmenni. Érdekes. E100-as próbál átgurulni a... Komolyan. Szinte kíváncsi vagyok, mert tényleg? Ahogy is látnak. Hol van? Ó, basszus. Ez fájhat. Köszönöm, hogy betározok inkább. Kicsit érdekes, hol volt olyan az az E100, megállhatott? Mert ez a lövés nem talált egyébként, tehát ha látjátok becsapódni, akkor nem talált. Ez a kézzel. Ez másodperc. Közel 50-es, de most komolyan, tehát azért ilyen ideális abban nem is állottál volna fel. Ez a patch, az egy kicsit előrébb gurul még. Köszönöm, hogy lesz látni. Na, ne, nem, a második nem találsz. Hol vagy? Csalódás. Srácok nem látom sajnos, van egy. Szóval kijön rá. Ha menekül valamelyik irányba, de szerintem nem lesz alkalma rá. Becsett. Szóval megöttem sajnos. Ezt nem hiszem el. Ops. Most lehet jól lett volna, egy lövést megtartani. Kicsit még hátrébb elmenni. Egyre meg. Gondoltam, hogy egy lövés kapok tőle. Azban nem tudok előre pusolni, mert oda, ott van két becset, meg egy ilyen százas. Hát öreg. Azt a mindenit, az, hogy mennyire aládobtam és 12 HP hagytam. Ez lenyűgöző. Ez... Roppant plusz ráló is egyben.
Ez meg van nyomda, de csak... nem, az ilyesmi megölt. Olyan mondom, ágyuk. Nem szeretsz engem. Köszi, Arti. Egyszerűen nem szeret engem ez az ágyuma. Nem csak ez, hanem más ágyú sem. Most mégis... Ez honnan jött? Ez a pecset még mindig ott ül. Ja, ez egy másik pecset. Ó, oh, oké. Okay. Ez a 9-es minőbb van. Ezt elnéztem. Na most... Az elszor is meg fog halni. Szerintem még mindig ott van valami nagy és csúnya. Valami sem lehet. Hát ez elég szállalmas egy meccs lett. Összességében. Irányba menekülsz. Na, fenébe megfogják be, azért odaérek. Hát persze. Azt hiszem, hogy lőtt egyet. Akárhol is van, valószínűleg a baltos a sarokban. Hát ez nem volt egy túl brilliáns meccs, de nyertünk. Lehet, hogy még egy vagy két meccset megyek. Még egyetlen az igazán jó meccset sem mentem, amiben azt mondanám, hogy most megérte játszani ma. Próbáljuk meg a Patent-t. A Fatten az mindig izgalmas. Aztán megnézzük, hogy mennyi free XP tudunk beváltani, bár nem használtam semmi provisionöket, szóval nem ez annyira sok. Tehát mondjuk, hogy most vagy ez, tehát vagy egy vagy két meccset megyek még, és utána elég lesz már, azt hiszem. Ez nagyjából egy két órás streamet eredményez. Húha, oké. Okay. Nincs árti, de van. M53-55-ös. Megint csak egy TD van a csapatban. Szokásos hely? Vagy menjek be a dombra? Ez olyan dombra tök értelmetlen menni. A másik lehetőség az, hogy bemegyek középre. Húha, ez nem jó jel általában. Akkor nem erősködök. Ha pirosak a piros csapat, nem megyünk be középre, mert gondoltam befutok ide. De vannak kisebb tankjaink, amik megtehetik. Valószínűleg rossz vége lenne, én meg nagy vagyok. Úgyhogy... Csak konzervatívok, aztán meglátjuk mi lesz. Nézzük, mit csinál az IS-3-as meg a többiek. Inkább az M103-asra vagyok kíváncsi, hogy mit csinál. Egyedül semmit. Megöljük a scoutot. Segítünk megölni a scoutot. 13-75-nek. Ez a srác középbe beért. Ez tök jó, hogy esetleg felspotol valamit. Senki nem megy a dombra, ez... ...kusztusos.
Komolyan? Komolyan ágyú? Miért teszed ezt velem? Basszus. És barátom meg. Ezt nem hiszem, hogy elhibáztam a 15-et. Mi? Ja, oké. Már. Fent vannak középen. Középen van, fent a dombon. Neki meg senki nem bent oda, az M-szerszármas. Hát ugye a másik oldalra. Ember. Ah, egyre jobb. Egyre jobb. Ma folyamatosan trollkodnak velem hozzá. Mi a fene? Most komolyan. Ja, hogy ott a másik oldal az M23-as. De jó ég, ez a csapat. Úristen. Mégis hogy sikerült ezt a csapatot összehozni? Sokkal rosszabb már nem lehetne. Ezt meg kell adni neki. Azt a mindenit. Kint állnak a semmi közöttél. Atya világ. Totál szállnalom. Tényleg. Áááá, Kinga felkapcsolta a villanyt, király. Ez egyszerűen gusztustalan, komolyan. Na, felegy meg. Viszont minden már nem tudtad is elmit tenni. Jó, nem kellene máshol. Ah, te jó ég. Ez gusztus talán egy meccs volt. Ott állom az semmi közepén a gribe. Áj, ez nagyon csúnya volt, előtt kell tanulni. Ez olyan nagyon csúnya, hogy még akár onnan is vezetett már. Hátha. Ne valószínűleg a dombról fognak lenni. Úgy van. Viszont már próbálkozik ilyen legyen. Egyszerűen nincs jó pozíció most, ahonnan harcolhatnék, mert minden oldalról körbevettek bennünket. Így csapat teljesen összeomlott. Ah, ez meg egy patchot. Jéj. Oh, egyre jobb. Nem is érdekes, hanem elég jó, most szétszednek volna a szemben. Na. De hány lövése van még a patchot? Köszi. Ah, kosszú. Ilyes hármas, komolyan. Na, hány lövésed van? Ah, egy kicsit sokan vannak, ennyi volt. Na, legalább ez meg volt. Na, most aztán három lövésben megvan. Egy. Kettő. Ez nem ment át. Semmit nem tudok csinálni. Kicsit átment a másik oldalra. Úgy is kidugott majd az óra. És mögém jönnek. Ah, tenében nem csinálj, és mindig sem hozzá. Még egy lövésre van időm, és talán meg a szám. És majd... Ah, így is elmes idő. Ah, még egyet, még egyet, még egyet. Hát elsebeztünk megint. És ennyi. Na, még egy utolsó meccs. És ennyi. Ez a csapat,
ez halálra volt ítélve komolyan. Tehát amikor senki nem megy ide, akkor már tudja az ember, hogy vége a meccsnek. Az MSZ 3-asnak meg az IS 3-asnak oda kell volna menni, és akkor nyerhettünk volna. De sajnos nem így tettek, és ezért nem nyertünk. Na, melyik oldalon vagyunk? A jó oldalon. 3 árci. Object 261. Hohoho. Ez jó buli lesz. Ez az utolsó meccs, akármi is történik. Hiszem, hogy ennyi volt mára. Aztán utána elfekszek, mert szépen az agyam. És ezek a meccset nem segítettek. Az a baj, hogy hétközben nem tudok streamelni nagyon, vagy ha tudok, akkor nagyon későn és nagyon fáradt vagyok, mire hazaérek. Szóval ez leginkább olyan 9 óra után történhet a maximum. Ezért játszok általában, ezért streamelek általában vasárnap. De hát ez nem túl jó. A játékok vagy a meccsek minőségét nézve sajnos. Nézzük most valaki spotol-e, és most átmennek a lövéseim. Meg hogy hány áttalálat jön majd. Szóval nagyon jó ide. Nagyon jó szágyú. Nem kiderül. Legalább leszek a spotol, hogy látom. És az ágyú sűrűdésem annyira nem jó, mint amilyenek az ember gondolná. Szóval nem kell jött bankokért. Ez elég jó lesz, amit pedig. Hát erre nem is pazarolom a lövésemet. Ez a más téma. Ezt sikült kifognom egy 115-et. Lehet, hogy csak ők vannak itt? Hát igen, akkor lehet, hogy menni kéne előre. Nem maradni kell még, sokan vannak. És ha vesztésre állnánk, akkor muszáj lesz támogatni itt a pártkodat. És nem szeretnék áttizódni egyet. Ja, egy pillanatra kidugta. Hát én még semmire tudtam, hogy nagyon ügyesen mozognak. Tisztel van ővel, hogy milyen könnyen sebződhetnek innen fentről. Ez nem azt tudja, hogy ez egy felesleges. Fog tudni, mit csinálni, ezek a srácok nem tudnak előre jönni, és a másik oldalon pusolnak, hogy mennünk kell. Á, egyszerűen ma nem jön össze ez a sznájpolás a hátulról, pedig nagyon jó szokott működni, néha 3-4 ezeset, és tudja basztani, mire egyáltalán már nem kell előre. Most nem megy. A megkérdései annak, hogy oldalról lőnek, szintesen mekkora szerintem, mert ott nyomják előre a másik oldalt és nyernek. Azt hiszem. Hát ez nem működik jól. És semmi nem megy ma. Meg kéne tolni egy kicsit, de hát heavy-t nem mennek, akkor mit tudok csinálni, nem tudok előre menni. Hátba fognak bennünket támadni, hogy így nyernek, akkor még lenne esélyünk, de egyelőre nem állom nyerésre. Srácok, valamit csinálni kéne, tényleg 49-es legalább annyi eszem, hogy megy előre. Hát ez lenyűgöző oldalba lövöm az IS-4-est és nem megy át. Aztán alacsonyan dobok, 3.30-et 3.90-ből. Gyerekek, valaki induljon már meg egy kicsit. Ez az IS-4-ben néz. Ah,
csapat egyszerűen teljesen megzottyant. Hát ezt nem hiszem el, ilyes 4-es komolyan. Az T57 Heavy. Jobb elő nem ismertem volna ki meg. És is megváltam. Ez a csapat, Isten az égbe. Hát jó világ. Elsírom magam. Komolyan, elsírom magam. Na jó, oké. Okay. Bírom el a nám, még egyet az a tankon menni kell, nem tudom elhinni, hogy nem nyerek vele. Ez a meccs, ez annyira fájdalmas volt, hogy jaj. King átakarja itt a kamera magát, úgyhogy láthatjátok őt egy pillanatra a cicával együtt. Ott megy. Na jó, még egy utolsó meccs, ez egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy nem tudunk összehozni egy normális meccset ezzel a tankkal. Vagy bármelyik tankkal igaziból ma. Támadunk, hogy védünk. Na, ki akar fogadni, hogy a GVT is fog megölni? Mert állapi azt mondja, hogy fel a jó téged látni, újra hiányzott már a normálisságod, ilyen QB-féle beütésed van, kedvességet illetően. Még 14-ben az Epic videóid miatt kezdtem el a játékot, szóval köszi érte. Örülök, hogy sikerült meghoznom a kedvedet a játékhoz. Metalapi talán, vagy metalapi, nem tudom biztosan. Ne tudd, ki vagyok. Jó, ja, T62-es belül. Hát nem tudni ki ő, úgyhogy... Hívjuk rá még. Ha nézzük. Ja, igaziból nincs semmi extra tervben, hogy menjek középre, és imádkozzuk, hogy az AP-nél találjanám. Kb. Ez a terv. És minél több sebzést próbálunk kiosztani, és közben spotolunk. Ez az elképzelés. És hogyha az a... Cheated Lady Tiger elkap, akkor... akkor egy lövés leszek, vagy max 2. Még de ezzel igaziból sokat nem tudunk tenni, ezért nem is foglalkozunk vele. Oké, ott itt én 49-es, amelyik egy gyors halált van. Nézzük itt pillanatra, és meglátjuk, hogy ott van egy csomó pink tank. Beleértve egy Emily 2-t is, meg egy Emily 1-et is. Az ott egy Clan Wagen. Ott a domb tetején, és akkor gondol vissza-vissza. Na most ez nagyon rossz nekünk, mert három heavy, négy heavy tank érkezett balra, és ott nekünk semmit nincs. Összességében általában nem jó. Hú, ez ott egy ilyes 7-es. És persze lepattanok az alsó lemezéről. Mert ez úgy jó. Kukucs. Vajon mekkora esélye annak, hogy ez az RT egy idő után ide fog kucsizni. Na, na, mikor várjuk a lövést? Ez ilyesmi is kapott egy. Látod meg. Messze neked maga a sorra vezetve. Á, azt hittem elég baksihoz, hogy ne lássam meg onnan, hogy ölött van. Hát nem. Kicsit pozíciót kell váltanom, csak egy picit, mert különben nagy baj lesz. De jó ez a pozíció, csak az AT miatt nem jó. Csak kinézünk itt. Ez ilyes 7-es megint. Na, szóval esélyen nincs átütni, de megpróbáljuk. Na. Azaz, azaz, ilyes kiszedte az Emilt. Nekem is egyest. És valami, áááá, ez ugyan morek volt. Meg. Hoppá, van first, az IS-7-es. Komolyan az IS-7-es ott, tiszta gól is. Az át igazán kitalálhatná onnan. Á, küzdból, ez puta lövés volt. Az Emil 2-es ott hősködik. Sokáig hősködik, ahogy elnézem. De ott marad, mert ő lőni akar. Már látom az alján, és akkor... Ha, és kérdött. Na,
Metz, jó Metz. Oké. Okay. Ez teljesen oké. Tudjuk így. IS3-as tér, mégis mit akarsz? Belemegettem. Annyira nem is jó. Az IS7-es még mindig ott van az oldalon van, és aztán még... Oh, az ott egy E100-as vagyunk ki középen. Ez különösen buris szerintem. Ha az IS-es lejött kis pozíciójából. Valahol van egy file háttérben. És nagyon nem szeretnék vele találkozni. Komolyan IS-es még ott is felspotolsz, hát azért... Semmit nem tudok csinálni. Azokat nem lehet látni. Nem fogok kinézni itt középen. Ez egy véte. Jön ki. Tök jó fej. Valami csúlya nagy rálőhetne. Ha valahogy így. Ez az. Pont így képzeltem. De a Conqueror annyira nem akar hősködni. Komolyan? Kárjázott a kránvágon. Várjunk csak, hogyha egy kicsit ügyesen csinálom ezt, és innen oldalról nézek ki. Ekkor esély előbb összetem azokat a srácokat oldalba. Elég nagy, de igaz. Aha. Most nem is látom. Fog menni a dombagy. Az ott egy bomb. Ne egyenek. Köszönös hullámban van. Oké. Okay. Egy kicsit arrébb. Egyszerűen nem hiszem el. Srácok, hol a fenébe vagy, hogy te jó ég, gyakorlatilag a pály másik sarkában kempelnek. Így kicsit nehéz nyerni támadásban, hogy a csapat a pály másik oldalán kempel. Ez ott egy full AP-s elszállás. Jéj. Kapja rendesen. Conqueror-t, hogy itt megszed. Hol lehet a... Ember, komolyan. Nem tudok semmit csinálni az elszállással. Nincs semmi, hogy támogasson most már. Az esélyünk a győző gyakorlatilag zéro. Egy kránvágen, ez tök jó lesz. Nem akarja valaki kicsit bántani, mert már így kijött. Nem igazán. Az marha jó, mert most már mögöttem van a 115. Legyen így. Köszi. Ennyi volt a buli. Na jó, feladom. Ez van. Egyszerűen nem megy. Nem tudok mit csinálni. Tehát, hogyha egyszerűen egy 110, egy T10-es ott kempel fent, és azért nézzük meg csak, hogy úgy tisztázzuk ezt a témát, hogy hol van. Tehát ő a nehéz tankunk. A nehéz tankunk a hegy tetején kempel. És még van is egy kiválóság ilyere. Hát az úgy... Kicsit... Gyanús, nem? Nem tudom, mit csinál ez a sejtszkóra, de... Ha nehéz tankjaink ott kempelnek fent, akkor kicsit nehéz nyílni ezen a pályán, az igazság. Mert szóval T-54-esek nem sikerült igazán körbe gurulnia. Na, talán mégis. De az ember egy kicsit többen van. Azt kell, hogy mondjam. Na jó. Oké, srácok, akkor azt hiszem, hogy a játék legyőzött. Ismét csak. Föl kell, hogy adjam. Ez volt már a stream. Remélem, hogy ti ezért élveztétek, szerintem volt egy-két érdekesség benne, bár igazán jó meccs talán nem. De talán majd legközelebb. Úgyhogy addig is, amit tervezek a hétre, az
remélhetőleg van két videó, amit szeretnék megcsinálni, nem tudom, hogy mikor lesz rá időm, tehát felrakom ezt a YouTube-ra, és utána a két videót, amikor lesz időm, megcsinálom magyarul egyébként. A következő stream valószínűleg angolul lesz, és nagyjából ennyi, tehát két videót tudok valószínűleg produkálni a héten. Aztán a hétvégén pedig meglátjuk, hogy mi lesz. Addig is találkozunk legközelebb, sziasztok! Thank you.